Megnyújtózunk, beszívjuk a levegőt. Közös bemelegítéssel kezdődött az a sportnap, amit az Életet az Éveknek Országos Szövetségének Tolna megyei szervezete rendezett meg a Faddi sportcsarnokba. A rendezvényre kizárólag nyugdíjasokat vártak azzal a céllal, hogy egy mozgalmas, szórakoztató, önfelett napot töltsenek együtt. 14 településről összesen 160 szépkorú érkezett, akik egy sorverseny során tehették próbára gyorsaságukat, ügyességüket. A Paksi Városi Nyugdíjas Klubból jöttünk, 10, és nagyon-nagyon vártuk. Minden évben, hát kivéve amikor a járvány volt, megtartották valahol, mi is tartottunk már Pakson, és ott is nagyon jól érezték magukat. Meg kéne nézni a sokszor a fiataloknak, hogy mit tudnak az idősek. Az ügyességi feladatokat a község alpolgármestere Bali Ervin, aki most inkább testnevelő tanári minősítésben vett részt a rendezvényen, állította össze. Egy történetköré építettem az egész mozdulatsort, és igazából egy falusi nyugdíjas napja címet adtam a történetnek, és akkor egy ilyen blogban próbáljuk meg, a feladatokat ültettük be ennek a mese témakör köré, hogy egy kicsit érdekes legyen, kicsit látványos legyen, nevessenek rajta, jól érezzék magukat, és nyilván hát az életkoruknak és a testi adottságoknak megfelelően lehessen ezeket végrehajtani. A rendezvény célja, hogy az idősekben meglévő tettvágyat felélesszék, megmozgassák, közösségbe vonják őket, így barátságokra, kapcsolatokra tudnak szert tenni. Ezek a megmozdulások mindig nagyon népszerűek a szépkorúak körében. Nagyon nagy örömmel veszik, nagyon szívesen jönnek el, még többen jönnének, de hát a hely szüke miatt meg kell húzni egy határt, hogy hány ember vehet részt a rendezvényen. 5 fős csapatokban versenyeznek, lehet váltani csapatok, embereket a csapatban, ki melyik feladatot bírja jobban. Az Életet az Éveknek Szövetség igyekszik az év során változatos programokat szervezni a nyugdíjas korú embereknek, így részt vehetnek szavaló versenyeken, dalos találkozón, kulturális seregszemlén, vagy akár olyanon is, mint ez a sportnap.